Nekünk nem jutott más, csak az őszi ködbe burkolózó fák. Idegen katonák zaja, nálunk az ávós fekete autón járt. Pedig vártuk, hogy új tavasz ébred, és eljön a hosszú forró nyár. De csak jéghideg tél jött, és itt maradt 33 éven át. Közben senki se beszélt róla, tudod, nem volt szabad. Csak az emlékét őrizték azok a pesti tűzfalak. De most itt vagyunk, emlékezünk. Magyarok voltunk, magyarok leszünk, amíg szól a dal 56 ért, míg szívünk dobog 56 él. Ma már szólhat a dal a Corvin közben lelőtt srácokért, és a kapualjakban névtelenül harcoló bátrakért, és az ezrekért, kikre börtön várt és súlyos büntetés. Mégis szembenéztek a tankokkal, hisz létünk volt a tét. Azok ott szórták ránk az átkot, közben éltették a pártot. Mi meg a jeltelen sírokra sose vihettünk virágot. De most itt vagyunk, emlékezünk. Magyarok voltunk, magyarok leszünk. Itt vagyunk, emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk. Tisztelettel köszöntöm azokat a kedves alsónémedieket, gyerekeket, felnőtteket, szülőket, akik eljöttek, hogy együtt ünnepeljük meg az 1956-os forradalom emléknapját, ezt a mai napot, október 23-át, és azok a képkockák, amiket láttunk a műsorunk előtt, azok mind 68 évvel ezelőtt történtek. A gyerekek azt hiszik talán, hogy ez egy film, amit láttunk, de a felnőttek pontosan tudják, hogy ez az élet volt maga 68 évvel ezelőtt. És ez a mai nap még az örömnapja, hiszen október 23-án győzött a pesti forradalom, és a magyar nép egyként mondott igent a szabadságra és nemet a szovjet megszállásra, de aztán majd jönnek a borúsabb novemberi napok is. Kedves megjelentek, tisztelettel üdvözöljük falunk vezetőjét, dr. Tüske Zoltánt, üdvözöljük intézményeink megjelent vezetőit, üdvözöljük az alsónémeti lakosság megjelent tagjait, a szülőket,
az osztályfőnököket, akik a gyermekeket felkészítették, és a 8. évfolyamot, aki most elég fogja idézni ezeknek a 68 évvel ezelőtt történt napoknak minden örömét, és már a tragédiáját is. Ünnepségünk kezdetén énekeljük el nemzeti imádságunkat, a himnuszt. Ifjúság, üdvözlégy magyar nép! Kilángban és vérben születtél meg újra, 3 nagy éjszakán, vadágyúdörgésben. Melyik nép írta fel mostanában nevét, így, hogy aranyat adott kezébe Isten ujja, s mely nép beszélt így önmaga nevében, mint angyal, mikor harsonáját fújja. Hús igájának fájára írja hát, s mint annyiszor a megsárgult 1000 évben, vérrel és vassal tanítja zsarnokát. 1945. áprilisában véget ért a II. Világháború. Az ország romokba hevert. A magyar nép óriási erővel látott hozzá a haza újjáépítéséhez. Az országon megszálló szovjet csapatok segítségével azonban olyan emberek kerültek hatalomra, akik rútul becsapták a népet. Függetlenséget, szabadságot, jólétet hirdettek, de valójában zsarnokság nyomorította a népet. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben. Ott zsarnokság van az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában. Abban, hogy a gyermek idegennek felelget. Tányérban és pohárban. Ott van az orrban, szájban, hidegben és homályban, szabadban és szobában. Ez a régedetlenség, az elkeseredés, a szabadságvágy az ifjúság körében váltott ki először nyilvános szerveződést. Az egyetemisták 16 pontban foglalták ezt a követeléseiket.
Mi a szabadság, ha nem a félelem megtagadása, ha nem a szó, amely a haza nevében kiált. Ragadjatok fegyvert, fivéreim és nővéreim, mert ez a mi hazánk, a mi otthonunk, és ma visszaszerezzük. Igazad beszél! Írjuk meg követeléseink. Követeljük a szovjet csapatok azonnali kivonását. Új kormány Nagy Imre vezetésével. Követeljük a bűnös vezetők leváltását és bíróság elé állítását. Szabad többpárti választásokat. Teljes vélemény, szólás és sajtószabadságot. Kossuth címer visszaállítását. Március 15-e a nemzet ünnepe. Október 6 a nemzet gyásznapá nyilvánítását. A diákok 1956. október 23-ára tüntetést szerveztek Budapesten. A tömeg délután a Petőfi szobortól a Margit hídon át a Bem térre vonult. Így sok nemzeti színű zászlóból kivágták a sztálinista címet. A parlament előtt már 100 000-es tömeg követelte Nagy Imrét a kormányba. Megyünk. Valami láthatatlan áramlás szívünket befutja. Akad az a szál még az ének, de már milyen a Pesti utca. Este fél 10 körül a tüntetők ledöntötték a Dózsa György úton álló Sztálin szobrot, a zsarnokság jelképét. A rádiónál 16 pontba olvasását követelték, ezt azonban megtagadták tőlük. A feldődött tömeg jelszavakat skandált. Nagy Imrét a kormányba, Rákosit a Dunába. Nagy Imrét a kormányba, Rákosit a Dunába. Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Aki magyar, velünk tart! Aki magyar, velünk tart! Aki magyar, velünk tart! Sötétedéskor eldördültek az első lövések. Megindult a fegyveres harc. Valóban jó ötlet ez? Az a sok vér, az értelmetlen halálok a semmiért. Megéri beszennyezni a pesti utcákat, s megtizedelni testvéreinket? Szeretnél temetni ezreket, s könnyeiddel gyönge vigaszt nyújtani az elhunytaknak? Áruló vagy, ha a vétkes semmit tevést választod magadhoz ragadva a szunnyadó ördögöt. Valóban vétkes vagyok, ha oltalmazom honfitársaim és barátaim, ha nem hagyok anyátlan, apátlan szegény gyermekeket? Nem védezte senki, csak a saját bőrödet. Az apád hős volt, a halála nem volt hiába való, és ezt nem látod be. A haza ellensége vagy. Ne élj tovább ebben a félelemben. Gyere velünk, és én megmutatom neked, hogy ezért az országért érdemes küzdeni. Piros a vér a Pesti utcán. Eső esik, és elveri, mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövein. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére folyt. A 3 színlobogók mellé tegyetek gyászlobogót. Eltorzult arcok gyászba borulnak. Bánják, hogy reményből szőtt fájtluk hamis homályba borította elmepalotájuk. Bánják, hogy így döntöttek. Ez volt a képem eddig a háborúról. Vélbefulladt holttestek szennyezik a pesti utcákat, s gyermekek szorítják nyírkos kabátjaik. Ez volt a képem eddig a forradalomról. Képzetem nem szőtt több képet, csak azt, amit borús regikből hallottam, apám haláláról. Okos volt, mondták. Buta volt, mondták. De nagyon nagy hős volt, hangoztatták, de én nem tudtam, mi ez a hős. Egyedül hagyott megkapott házunkban, ami többé már nem volt otthona, s az enyém sem. Magunkra hagyott anyámmal, s szegénységre kényszerített. Hát ez a hős, gondoltam, én nem akarok hős lenni. De Andrea miattam halt meg. Ujjamon gyöngéden csorgadozik bíbor vére, s elmondatlan titkokat mesél. Most már értem, mit jelent hősnek lenni. Mindent megtenni másokért, még ha az sokaknak fáj is. Mert ha az valakinek elviselhetetlen kínokat okoz, az egy ország népének örömet hoz, vigaszt és reményt. Apró lángot gyújt a kétségbeesettség világában. Másnap
24-én reggel szovjet tankcsapatok vonultak be Budapestre a felkelés elfojtására. Az idegen katonaság megjelenésével a felkelés nemzeti szabadságharccá változott. A főváros számos pontján fegyveres ellenállók vették fel a harcot. A harcosok között sok volt a 10 éves pesti srác. Az inkább megfélemlítésnek szánt szovjet beavatkozás kudarcot vallott. Ha én utca volnék, mindig tiszta lennék, minden áldott este fényben megfürödnék, és ha engem egyszer lánckerék taposna, alattam a föld is sírva beomolna. Ha én zászló volnék, sohasem lobognék, mindenféle színnek haragosabb volnék, akkor lennék boldog, ha kifeszítenének, s nem lennék játéka mindenféle szélnek. Fordulat október 28-án következett be. Nagy Imre miniszterelnök a forradalom oldalára állt, tűzszünetet rendelt el és nemzeti demokratikus mozgalomnak nyilvánította a megmozdulásokat. Újra a Kossuth cím mellett a hivatalos állami jelkép, március 15-e pedig ismét nemzeti ünnepé vált. Újjá élet a több pártrendszer is. A kormány fölkérte a szovjet csapatok kivonását Budapestről, majd az országból. Csak akkor születtek nagy dolgok, ha bátrak voltak, akik mertek, és ha 100-szor tudtak bátrak lenni, 100-szor bátrak és viharvertek. November 1-ére országszerte megszűntek a harcok. Magyarország ezen a napon kilépett a Varsói Szerződésből és semleges államnak nyilvánította magát. Néhány napra szabad ország lettünk. Ez volt hited a szent, a nagy eszme, de sokat vádolt ifjúság. Ezért nyílott ki meleg véred, mint frissen vonló rózsák. Fent lobogsz már a csillagokban, és örök fényed üzenet. Örökké él a hősök népe, örökké él majd nemzeted. Győzelem a miénk, sikerült megfékeznünk a szovjeteket, visszafoglaltuk a hazát. Ígyunk hát a győzelemre. Ez a nap végsőjéig vele minden emlékezetben, aki magyarnak vallja magát. Várjatok, Anna még nincs itt, nem tudjátok hol van? Biztosan Andrát csiratja valahol, ahogyan azt nekünk is kéne. A legnagyobb hős Andrea volt, miatta lehetünk most itt. Akkor hát, ígyunk az ő tiszteletére. November 4-én vasárnap hajnalban megindult az első erejű szovjet támadás a magyar forradalom rátikrására. A magyarok győzelme, röpke pillantás csupán. Ma hajnalban támadunk, leverjük az értelmetlen felkelésüket. Ez az ország behódol nekünk. Érzem a csontjaimban elvtárs. Mi leszünk az? Ön is hallotta ezt? Az asztal! Egy kém, ez a magyar kém kihallgatott minket. Mi legyen a sorsa? Megtartanod szánalmas életedet, ha elárulod, hol van a forradalmának központja. Soha nem állom el a hazám. Inkább meghalok, mint hogy a hazám ellen dolgozzak. Nem kell az nekünk. A túlerő így is győzedelmeskedni fog.
és leveri az értelmetlen felkeléseket. 5 óra 20 perckor a Szabad Kossuth Rádióban hangzott el Nagy Imrének Népéhez Intézet utolsó szózata. A Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. A túlerő 1 hét alatt felszámolta az ellenállást. Novemberben sírnak az utcák. Novemberben sírnak az emberek. Novemberben a Farkasréten halottak napi misecsend fogad. Novemberben fehér virággal fedik a sírokat. Novemberben égnek a gyertyák. Kicsinyek, teltek, véznák és nagyok. Novemberben földig hajolnak a sötét kalapok. A legázolt, bilincsbe vert Magyarország többet tett a szabadságért és igazságért, mint bármelyik nép a világon az elmúlt 20 esztendőben. Ahhoz, hogy ezt a történelmi leckét megértse, a fülét betömő, szemét eltakaró nyugati társadalom sok magyar vérnek kellett elhúznia. És ez a vérfolyam most már alvad az emlékezetben. A magára maradt Európában csak úgy maradhatunk hívek Magyarországhoz, ha soha és sehol el nem áruljuk, amiért a magyar harcosok az életüket adták, és soha, sehol, még közvetve sem igazoljuk a gyilkosokat. Nehéz minélkül méltónak lenni ennyi áldozatra. Hisszük, hogy valami bontakozik a világban, párhuzamosan az ellentmondás és halál erőivel, amelyek elhomályosítják a történelmet. Bontakozik az élet és meggyőzés ereje, az emberi felemelkedés hatalmas mozgalma, melyet kultúrának nevezünk, és amely a szabad alkotás és szabad munka terméke. Áldottak az özvegyek, kik a holtapák puskáját a fiak kezébe adták. Az orsti tűzhely általunk parázslik fel újra, és a fiatal buza beérik az olajfákárja mellett. Áldottak a gyerekek, kik búvó csigái sarokba téve rohantak tankok ellen, s utolsó sóhajukkal anyjukat hívták és a hazát. Általuk szállnak vissza a lepkék és ragyog a lég, s vígnevetés fecskéi ébrezgetik a rétvirágát. Áldottak a diákok, kik zsongó iskolákból az utcákra rohantak, zsebükben történő cserélve át a ceruzákat. A madarak általuk hozzák vissza a napok világát, a nyíló körtefákon a tavasz fehér ruhát kap. Áldottak a diákok, kik testükkel harcolták meg az utca harcát, és az ismeretlen szabadságot a porból kiáltva hívták. Értünk a gyárkímények ajkán, új zsoltárok fakadnak, és a házkímények ajkán, mint a napsütbe az igazság. Áldottak az öregek, kik merészebbek és bátrabbak voltak a fiataloknál, géppisztolyok ellen mellőfalát emelve. Általuk őrizhetik majd nagyapát az unokákat, olcsó pipájuk kereken szálló füstjén melegve. Áldott légy Budapest, lerombolt falaiddal, megcsonkított szobraiddal, széttört hídjaiddal, s földre sújtott tornyaiddal. Áldott légy Budapest, gyászodban, megkínzatásodban,
szivárgó sebeidben. Mert csorgó véred lemosra földünk gyalázatát, és halottaid nyomában biztos lábaddal indul a szabadság. Hősök áldozata nem volt hiába való. 1989. október 23-án, a forradalom 33. évfordulóján Szűrős Mátyás, a parlament akkori elnöke az országház ablakából kikiáltotta a független Magyar Köztársaságot. Megköszönjük a 8. osztályosoknak ezt a szívhez szóló és igaz mondó műsorát. Köszönjük Szlovicsák Imre tanár úrnak és Banka Zoltán tanár úrnak, hogy felkészítették a gyerekeket. Most a szónoklat következik, és most egy rendhagyó szónokot hívtunk meg, Vitéz Palánszky Tamás és Vitéz Nyéki Géza urak segítségével körünkben. Akit ma hallani fogunk, már nem ér, csak virtuálisan mondja el a beszédét. Ő Pongrác Ödön, a híres Pongrác testvéreknek az egyik, sőt legidősebb tagja. Tudni kell a Pongrác családról, hogy Erdélyből települtek át Magyarországra a Trianon következtében. Örmény származású a család, 9 gyermekük volt, abból 6 fiú. Mind a 6 fiú részt vett 56-ban a forradalomban. Köztük a leghíresebb, hiszen a legtöbbet beszélt és írt is 56-ról, Pongrác Gergely, a Korvin-köziek parancsnoka. Nekünk némedieknek azért is ismerős a Pongrác család, hiszen Soroksáron éltek, most is emléktábla őrzi a házuk falán az emléküket, és hát ha sokan nem is tudják, sőt a fiatalok lehet, hogy most hallják először, de mondjuk a némediek 50-től fölfelé mind tudják, mi volt az a Jutadomb, Soroksár és Erzsébet határán, és mi volt az a lámpagyár, a soroksári lámpagyár, ahol nem is lámpákat gyártottak, hanem fegyvereket.
ahonnan a Pongrác testvérek az első fegyverszállítmányt megszerezve Budapestre a forradalmároknak szállították, hogy meg tudják védeni magukat, és harcolni tudjanak akkor az AVH orvlövészei ellen. Ez a film, ami most következik, nagyon tanulságos. Kimondottan a korvinközi egységről, a korvinközi szabad csapatról szól. Nagyon-nagyon javaslom a fiataloknak is, hogy nagy figyelemmel hallgassák, hiszen közöttük olyan gyermekekről is szó lesz, akik annyi idősek voltak 1956-ban, mint most ők, és bizony nem érezték magukat kicsinek ahhoz, hogy a magyar szabadságért fegyvert ragadjanak. Hála jó Istennek, hogy most Magyarországon béke van, hála jó Istennek, hogy most a fiaink és a gyermekeink nem kell, hogy elszökdössenek otthonról, az anyjuk, féltő, aggódó édesanyjuk tudta nélkül, hogy fegyverrel harcoljanak a szabadságért, de becsüljük meg azoknak az emlékét, akik számunkra ezt a nyugalmas és békés és szabad országot a vérükkel váltották meg. Róluk lesz szó most ebben a filmben, fogadják nagy figyelemmel és tisztelettel. Pongrác Ödön bácsi vagyok, Gergelynek a bátyja, 10 évvel idősebb. Ő neki sokszor volt a televízióban adása, úgyhogy azt őket sokan ismerik. De most nekem jutott az a szerep, hogy felvegyem a zászlót és vigyem tovább. És most egy olyan epizódot akarunk elmondani a 56-os eseményekből, ami nagyon fontos lesz a következő generációnak. Tehát 24-én leakasztottunk egy 81 mm-es ágyút, és 6 katonát életébe került, és én tudtam, hogy az most egy nagy retorziót kell tenni, és olyan helyet kerestem, ahol őket bántani, de ők nem tudtak minket. És amikor bementem a Kisfaludy közbe, oda, ahol az átjáró van az Ülői útra, megláttam a kutat. Egy ilyen öreg, kumpás benzinkút volt ott. Elkértem az öcsémtől az autó kútműtését. Igénybe vettem a benzinkútat, és mondtam a srácoknak, hogy most menjetek, kérjetek a néninktől zománcos fedet, kis kávéscsészét, teket és üveget. Úgy mondjátok meg nekik, hogy üvegre van szükségünk, hogy azokból molotov koktélt csináljunk, és dobáljuk az orosz tankokra. Mert akkor biztos, hogy adtak. És itt jön 10 perc múlva, és látom, hogy egy tele ruhás kosár, egyforma üvegekkel. És kérdem, hogy honnan van ennyi egyforma üvegetet ilyen hamar. És kacagol mondja az egyik gyerek, hogy mikor mondtuk a mamának, hogy molotov koktél gyártására kellene, ilyen kinyitotta a spájzajtót, és csak úgy vette le a polcról a teltett paradicsomos üveget, húzta ki a dugot belőle, és öntötte a budiba. És kiáltotta a leányának, Margitka, apád megitta a sört és bort a üvegből. Itta vagy nem itta, hozd önt a budiba, azt is oda akarom adni neki. Tehát a lakosságnak
támogatását élveztük. Egy ajtót nem kellett berúgjak, mert kinyitották. Kértem, hogy előszobába akarunk harcolni a körúti oldalon. A nénik minden további nélkül kinyitottak. Volt olyan, hogy a nagy szoba nézett a körútra, mögötte volt egy kisebb szoba, vagy egy zongora volt benne, vagy egy könyvtár, vagy a gyerekeknek a leckéje, írógép, és addig helyiség volt a fürdőszoba. És a fürdőszobában tároltuk azokat a Balaton köttél, a kis üvegeket, azokban a rekeszekben, emlékeztek biztos, hogy 12 üveget azokban a rekeszekbe tenni, és a két olyan rekesz éppen belement a fürdőkádba. Volt olyan két esetünk, hogy október 26-án, az volt a legnehezebb napunk, 17 lövést csinált a kiságyú, és nem csináltunk lukat a balériai házban. Az azt jelenti, hogy 17 találat volt. Igen. Na most, azok közül a 17 találatos közül 10 vagy 12 ott hagyta a fogát a Rákóczi vagy esetleg a Rákóczi útig, de úgy nézett ki a körút, mint egy ocskavastana. Na most, kétszer történt meg, hogy 3 tankjök 150 méterrel egymás után. És mert meglőttük. Ez a Néprádió abban az időben nagypapa kedvence volt, de mégis Kossuth és Petőfi adott lehetett hallgatni rajta. Ennek a fehérek már jobbak voltak, és mivel Münchenből sugározott Szabad Európa Rádió, az egy csak köpésre van ide, és ezekkel lehetett a Szabad Európa Rádióját fogni. Na most sortüzek, tudjátok, mit jelentett sortüzek? Amikor egy őrült ávos beugrik a sorba, és így avval a golyószóróval, vagy géppisztollyal. Sortüzek voltak a fekete pontok október 23 és utána, a piros pontok november 4 és utána, a bekarikázott pontok többszöri sortüzek. A 33. gépesített gárda hadosztály október 25-én a kora délutáni órákban érkezett Mesváron Budapestre. Saját szállító járműveiken jöttek, és ők voltak azok, akik az Ülői út és a Nagykörút kereszteződésében a Korvini közéje a pesti srácoktól megsemmisítő vereséget szenvedtek. Ott van a Davaj gitár, a dobtáras. Ez egy személyautomata, és ez pedig a Magyar Levente puska, vagyis a 6-os Robert, a kispuska. Először annyi történt találtuk ládaszámra, hogy a gyerekeknek még a díjbükbe is az volt, nem csak a zsebükbe. És amikor 16-17 éves gyerek először a puska a kezébe, és kijön az épületből, mit mondatok, hogy mire próbálta ki, hogy tud célozni, hogy mire lőtt? Hát nem tudom. 11 óra van éjjel. Ja, éjjel? Lehet, hogy a világítás. Az. Igen. A villanyok
Az utcának az utca villanyait, amit elértek, azt lelőtték, és akkor szaladtam ki és ordítottam, hogy ne bolondozzatok, srácok, Pesten azt hiszik, hogy itt vannak, csak akartok harcolni, itt van a 13-as Stefunak a kocsija, tessék felszállni, de jár, és 3 perc múlva indul. Menjen a rádióhoz, mert ott már baj van. Esküszöm, hogy húzták le egymást a 16, 17, 18, 20 éves gyerekek. Egy néhány parasz gyerek, néhány rendőr, néhány katona. De most azt mi Kopácsinak a javára írtuk, hogy Köp mondta a katonáinak, vagyis a rendőreinek, hogy addig, ameddig nem lőnek rátok, ne lőjétek a gyerekeket. Kopácsi Sándor Budapesten a főkapitánya volt. Levente puska, amit a lámpagyárban gyártottak, és a soroksári sváb gyerekek futballoztak az én futballcsapatomban, és mindig mondták, hogy mit gyártanak. Mikor megtaláltuk a puskákat, avval az öcsémmel, akinek ott lehet látni fejét, és a legjobb oldalint. Ott van a botom vége fölött. Tehát ott a... Igen, láttam. Avval az öcsémmel körülbelül 1000 darab ilyen Levente puskát, és annyi történt, amit itt a gyerek bírtak mindig. And AK-47 Kalashnikov, ezzel jöttek 4-én, mert ez könnyebb volt, jobb minőség és gyorsabb, mint az a dögtáros. Aztán itt van ez a 2 dióverő, azért hívjuk dióverőnek őket, mert sokkal hosszabb a csővel, mint a többinek, a kicsiknek, és olyan jó a húzagolása, hogy 500 méterig tettek egy ekkora tábla puska tetejére, és az oroszok fejlőmészetre használták ezeket. Ott vannak a töltények, lehet látni milyen kövérek és milyen nagyok, mint a többi. 500 méterig tudtak velem tökéletesen harcolni. Az a nyelesgránát lehet 8-10-et is oszolni. Az ütőség a nyélbe van, és amikor elengeded, akkor betöri az ablakot, beesik a szobába, és akkor ott robban. 4 másodperc. Ez a kukoricsagránát. Azért hívják kukoricsagránátnak, mert úgy néz ki, beül, mint a főtt kukoricát, amikor ketté töröd, hogy vannak a csék a csutkába beágyazva. De a győztes fegyverünk ez volt. Nem én találtam ki a Molotov koktélt, és én azt hiszem, hogy nem is a második háborúban találták ki, hanem a finnekkel, akkor 3 évig kicsi Finnországgal nem bírtak el. Ott születhetett meg a Molotov koktél. Én újítottam, annyit csináltam csak,
hogy csokornyakerdőt kötöttem az üvegnyakára, de nem volt jó, mert mikor ki kellett dobni, meg kellett benzinezni, és meg kellett fogni a ruhát, és akkor a kezünk is benzines lett. De így téptem flottil törölköző darabokat, és egy kisebb dugóval bedugtuk. Azt nem kellett megfogni, felfordítani csak. 1, 2, fél másodperc már teleszívta magát benzinnel, és akkor kellett vigyázni arra, hogy ne legyen másik tank a háta mögött ott, azon az úton, amelyik ezt a tankot védi, amit most rá van dögölve, és mi dobigáljuk a benzines üvegeket éjjel. Minden fürdőkádban volt 24 üveg benzin, az már egy kis medel mennyiség. Centiméter, utána 1 centiméter vastag benzin, és fél méter magas lángok közepébe állt a tank. Ma mozdulni nem tudott. Se előre, se hát tudott menni. Nem tudott felfelé lépni. Most minden puska, amelyik így állt ki a tankból, bevezette visszafelé az égő benzint a puskán, befolyt az ölükbe, be ott bekötve a székbe, beszíjazva a puska mögött. A parancsnoknak pedig a pufajkájára csepegett a benzin, és hiába el, hogy eloltsa nem tudta eloltani, és olyan sok benzin csepegett be, hogy nem tudott benn maradni, és akkor kinyit az ajtót, és kibújt. Mit gondoltok, meddig tudott kibújni? Hát épp hogy a mellik. Derékig. Derékig, igen. Na most a pesti srácokat se kellett ütközre tanítani. Ezek annyira féltek, hogy a srácok lementek a Prater utcai iskola, és ott volt az egyetemi menza, 41 és 42 nyarán, mind a két nyarán ott kóstoltam. Elég azt hozzá, hogy ezek lementek a menzára, és felhoztak tucat szűz, porcelán, leveses tányért, felfordítva letették a körúton az útra kérlek, és nem mert rámenni a tanka. Azt gondolták akkor? Így van, nem tudták, hogy látod a tányérok. Na most ilyen helyen, ahol itt még el tudtak volna jönni, mert itt 3 tank az útját állja, és lehet látni, éppen a középen van, ahol a villamos jár. De mikor meglátták a tányérokat, akkor nem mertek átmenni a tányérokon, hanem rükvercbe tették a tankot, elállt a tüze, akkor kiúzták az orost a bemászolókból, és úgy adták ki a dobdáras gitárokat. Minden katonán volt 2 tartalék dobtár és 1 a puskájában. Tehát az 3 darab. 5-en voltak a tankba, az 15 darab fegyver, amit elvettünk tőlük, és azt is használtuk. Pongrász Gergely által épített kápolna.
kivégzettek neveit. Ha kenyerét eszed, ennek hazának, örüljön a lelked, ne kötözze bánat. Vérrel megöntözött, édes földje adja, őseid életek minden darabja. Ha a földről kezeddel morzsolod a rögöt, érezzed a múltad szívbéli örömöt. Életed himnosza a föld, mely annak és ne hidd, hogy hiába életed rábízod, életed szenvedés, s ha a halál majd szemedben él, vállald büszkén őseid vérét, életét. Feltörnek szívedből elfelejtett szavak, haza és szád, ellopott szavazat. Vedd vissza a földed, vérrel megöntözött, maradék hazádban, csak ez van között. Életed szenvedés, s ha a halál szemedben néz, vállald büszkén őseid. Ha kérnéd életem, jöhetnél meg, de lesz-e majd hazánk? Életed szenvedés, s ha a halál majd szemedben él, vállald büszkéségét. Vállald hát őseid életét.
Köszönjük szépen, hogyha valaki fölkapcsolná a villanyt. Köszönjük, hogy megnézhettük ezt a filmet, köszönjük Intézményi Géza úrnak, hogy elhozta közénk, itt üdvözölhetjük körünkben. Az 56-os múzeum, amit a Pongrácz testvérek a relikviáikból gyűjtöttek össze, most is megtekinthető Kiskunvajsán. Kívánjuk, hogy minél többen menjenek el, és személyesen is nézzék meg. Most már ugye ennyi év után egyre kevesebb a túlélő, akivel még személyes emlékekként tudunk beszélgetni 1956-ról, ezért nagy a mi felelősségünk. Hiszen most már a túlélők lassan mind a más világra távoznak, és maradunk mi, mostani felnőttek, akiknek ugyanezt a szellemet, amit ők képviseltek, és a szabadságunknak ugyanezt az erejét tovább kell adni a gyerekeinknek. Mert ha mi nem tesszük meg, akkor ők már semmit nem fognak tudni arról, hogy az elődeik, az őseik, a nagyapjaik, a dédapjaik miért harcoltak, és hogy mit is jelent a magyar szabadság. Ezért nagyon-nagyon mi felelősségünk, és reméljük, hogy ezt mindannyian át is érezzük, és van alkalom, amikor a gyerekeknek el tudjuk mesélni ezeket a történeteket. Hiszen addig él a magyar szellem, és addig él a magyar nép, amíg emlékezik az őseire. És elmondja a gyerekeiknek, akik aztán a jövőben ebből levonják a tanulságot. És amikor veszélybe kerül a haza, akkor tudják, hogy hova kell visszatekinteni, kikbe kell kapaszkodni, és kikért kell meghalni. És ez nagyon-nagyon fontos dolog, ez a mi magyarságunk alapja, és ez továbbélésünk alapja ebbe a nehéz világba, amiben most élünk. És köszönöm, akik ezt velem együtt ugyanígy érzik. Most még akinek volna hozzá kedve és szíve és lelke, elmennénk, elgyalogolnánk a mi 56-os emléktáblánkhoz. Ez már szokás az 56-os ünnepségeink után, október 23-án, hogy fáklyát gyújtunk az őseink és a szabadságharcosaink, mártírjaink tiszteletére, és innen a művelődési háztól átsétálunk az 56-os emléktáblához, ahol elhelyezzük a lakosságunk alsónémedi koszorúját. Megkérem majd a gyermekeket, hogy legyenek segítségükre, és hozzák a fákját, és aki úgy gondolja, és megteszi velünk ezt a kis emléksétát, az kérem, hogy ő is, hogy jöjjünk el, menjünk el együtt, és helyezzük el együtt azt a koszorút, amivel bizonyítjuk azt, hogy emlékezzünk ezekre a hősökre. A térre, estére gyere a térre, fegyvert is hozzál magaddal, mert nekünk most harcolni kéne. Anyánknak ne szólj egy szót se, ránk vár a dicsőség fénye, bátorság ébred szívünkben, de anyánknak ne szólj egy szót se. Hogy holnapra vége, eljön a szabadság végre, ha mindenki kijön a térre, ha mindenki kijön a térre. Emelt fel a lyukas zászlót, emelt fel testvér az égig, ma 10 millió magyar szív egyszerre dobban vagy vérzik. Aki tisztel majd érte,
úszott a béke, rossz érzés támadt szívemben. Hallom, már jönnek a tankok, magunkra maradtunk árván, és egyedül vívtuk a harcot.